Ma itt állunk egy épülő gyárban. A Grundfos első székesfehérvári üzemét 2007-ben adták át. Itt szennyezett vízszivattyúkat és nyomásfokozó szivattyúkat állítanak elő. A vállalatcsoport tavaly úgy döntött, újabb gyárat épít Székesfehérváron. Az elképzelést hamar tettekre is váltották, már állnak a falai az újabb fehérvári gyáregységnek, ami új fehérvári munkahelyeket is jelent. Az első beruházásokkal az idén talán egy 120-150 fő fog kezdeni az év végéig, jövő év végére 250-300 fő, és ugye a bejelentett kutatásfejlesztési osztályunk kibővítésével, ami akár 60 új mérnöki munkahelyet is jelent. Én úgy gondolom, hogy ugye 300-350 fővel fogunk dolgozni 2015 magasságában. A gyártócsarnokot 2012. júliusában kezdték el építeni. A termelő csarnok mellé laborterület, kutatóiroda és szolgáltató épület is tartozik majd. Az épület az egy 5 milliárdos beruházással valósul meg, és egy 24 ezer négyzetméteres alapterületű épület lesz. Terveink szerint június 15-én vesszük át az épületet, és ezt követően kezdjük el a soroknak a telepítését. Elsősorban nagyméretű szivattyúknak a gyártására specializálódunk. Azokból az ipari üzemekből lehet fejleszteni ezt a várost, amely ipari üzemek ebben a városban létrejönnek. A város önkormányzata örömmel üdvözölte a cég fehérvári bővítését, mondta el az ünnepségen Cserpalkovics András polgármester. A Grundfos egy olyan cég, amelyik a munkakörülményeket tekintve is azt gondolom, hogy élen jár, másrészt pedig a társadalmi felelősségvállalásból is kiveszi a szerepet, és akár kultúrában, akár sport területén nagyon sokat áldoz a városra, mint közösségre. Elég csak egy kosár vagy egy jégkorong mérkőzésre kimenni, úgyhogy nagyon örülünk, hogy a Grundfos ismét székesfehérvár választotta, és annak is örülünk, hogy saját szemünkkel láthattuk, hogy néhány hónap múlva a gyár készen van, és meg lehet kezdeni benne a termelést, munkát adva újabb több száz fehérvári vagy Fehérváron dolgozó embernek és családnak. A dán cég egyébként 12 éve működik hazánkban. Első magyarországi gyárukat 2000-ben Tatabányán nyitották.